Gondolod forog? Bírja az. Bánás az objektív, meg. Jó van, forog, hát. Jó van, forog. Forog. Mint újra kezdjük megint. Szabad a pálya oda lenni. Jó, nagyon jó. Hát nem az a gáz, tehát követni tudom, csak az a lényeg, hogy minél lassabban menjünk. Akkor fordulunk, mehet, tessék. Gyere. Így jó lesz a sebesség? Aha, ez tökéletes. Elég? Elég, nem tökéletes. Elég. Rezső bácsi, egy fél percnyi csendet kérnénk tőlük. Ja, jó. 44-ben, illetve ezt újra kezdjük. Később a vadászprogram keretében átálltak, várjál. Meg az se válság, hogy másfélszeresére drágult a svájci frank. Nézzük meg, hogy milyen itt a vízhang! Nagyon durva. Nagyon zögykölődik, Getsz. Nem baj. Fújj át! Hadd kérdezem meg, ön itt lakik a környéken? Nem, Fehérváron. Szép jó napot! Nálunk ugyan zavarhatjuk egy percre. Ön környékbeli? Hadd kérdezzem meg. Ugyan van egy kérdésünk, egy állítólagos kormányóvóhelyet próbálunk földeríteni, amiről azt mondják, hogy itt a Várhegyben van valahol. Milyen? Fogalmam nincs, hogy hol lehet. Én jöttem egy gázkészülőt javítani, de nem úgy is környéken. Kezését mondjuk egy esetleges atomháborúban. Jöjjön csak nyugodtan. Mozgó. Úgy, de fasz a kis szivarja van. Mehet? Aha. Sülekről azt tudni kell, hogy a kortársai szerint a középkori dómépítők rajongó szeretetével csüggött ezen a templomon, és várjál, valami eszembe jutott. Jó. Innen tökéletes lesz. Jó van. Odaadom a cuccokat. Jó, nem fog tényleg leállni, Ezt felhasználjátok valahova, vagy? Fel lesz töltve YouTube-ra. És különösen 45. január 18-ától kezdődően újrainduljunk?